Sziasztok! A mai videóban megmutatom, hogy hogyan készíthettek PNG képet egy átlagos képből. Nyissát először is megmutatom, hogy mi a különbség a PNG kép és az átlagos kép között. Tehát az a különbség, hogy ez most a háttér, és ez nem PNG kép. Tehát látszik mögötte ez a fehér háttér. Most megnyitom ugyanezt a képet PNG képbe. És látszik köztük a különbség, hogy mi is. Tehát ezt nem tudom jobban elmagyarázni. És akkor most pedig megmutatom, hogy hogyan lehet megcsinálni ezt. Nyissátok meg a böngészőtöket. És egy oldalon, aminek az a neve, hogy itt az erre az elsőre, ha be is töltve. Mindegy. Tehát erre. Aztán arra, hogy Open Image from Computer. És én itt előre elővettem ezt a 3 képet, ezeket fogom nektek megmutatni. Ebből lesz, és úgy kell, hogy itt erre a lapatra rákattintotok kétszer, és utána erre a kuka melletti objektumra egyszer, és felcserélitek a sorrendjét, hogy a rendes kép a layer 0 legyen. Na és akkor most rámentek erre, és a fehér területekre így rámentek, és a backspace, ez a törlő gombot benyomjátok, vagy pedig itt a következőben, itt is ezt is el kell tüntetni, vagy pedig itt van a radír, és ezzel is el lehet tüntetni. Így. De a másik mód gyorsabb, tehát én így szoktam. Hogy rá, backspace, itt is, ez nem oda ment. Így. Oké. És ha készen van, akkor a fájlt elmentjük úgy, hogy save, save, és itt van, hogy JPEG, hát nem ez kell. Itt ez alatt a lévő kell az, hogy PNG, és így most már látjátok itt kockás mögötte, és így elmentjük, és most megmutatom ugyanezt egy másik képpel is, csak hogy ha valamit nem értettetek, akkor megmutatom. Open Image from Computer, ugyebár első lépés. Aztán megnyitjátok azt a képet, amit PNG-vé szeretnétek csinálni. Így. A lakatot ki. Aztán ide. Áthúzzuk a nullára. És most már csinálhatjuk is. Kattintunk és backspace. És hogyha valahol van ilyen terület, ahol valahol nem csinálta meg, akkor oda is még egyszer megcsináljuk. De most nincsen, az előzőben volt. És ezt is mentsük el. PNG. Oké. És a PNG-be mentem 19-es számmal. És akkor most jön a
harmadik, amelyiken megmutatom. Open image from computer. Aztán kiválasztjuk azt a fájlt, amelyiket szeretnénk. Most pedig itt a lakatot 2 kattintással leszedjük. Egyet ide kattintunk, és felcseréljük a sorrendet. És ezután már mehet is. Hoppá, előbb is ugyanezt csináltam, azt hiszem. Hát nem akartam, mindegy. Akkor majd még egyet megcsinálok, de ezt nem is mentem el, mert már van ilyen. Akkor mindegy, láttátok, hogy kell. Tehát akkor a harmadik képet is megcsinálom. Ez a harmadik. Tehát a lakatot levesszük. Erre rámegyünk, felcseréljük a sorrendet. Aztán ezzel a kis varázspálcával, igen, rákattintunk oda, ahol fehér. Jaj, nem mentem rá. Így, és benyomjuk a backstage-t. És például ezen még itt is van egy kicsi. Nem nagyon akarja kijelölni. Mindegy, jó így. És file, mentés, PNG, és oké. A PNG-be mentem. 20-as sorszámmal és mentés. Ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett. Köszi, hogy megnézted. Ha tetszett, akkor lájkold, kommentelj és iratkozzál.